Facebookon is. Lájkold az oldalunkat. Játsz velünk, nyerj a több száz ajándékunk közül. Mondd el barátaidnak is, hogy hallgassák az FM90 Campus Rádiót. Lájkoljátok a rádió Facebook oldalát, és nyerjetek! FM90 Campus Rádió. FM90 Campus Rádió. Mert jó veled. Megérkezett Kis Zsuzsa író, őt köszöntöm. Szervusz, köszönöm szépen, hogy eljöttél. Szervusz, köszönöm a meghívást, és üdvözlöm a hallgatókat. Most felkaptad a szemed, mikor azt mondta, hogy író. De hogy Nem. Igen? Igen, 2 könyvem jelent meg, de nem igazán tartom magam írónak, tehát én inkább mesélő vagyok, nem író. Kezdjük az, hogy jogi asszisztens vagy. Így van. 11 év élsz Debrecenben, és 2 könyvet jelent meg eddig. 2010-ben a Kegyelemszikrák, Igen. és 2013-ban pedig a Városmesék, aminek azért már nagy híre van ez utóbbinak. Úgyhogy rögtön kezdjük ez utóbbival, 2013-ban jelent meg, bár a címe Városmesék, azt mondtad nekem, hogy nem feltétlenül kisgyerekeknek íródott, bár mese jellegű a könyv. Így van. Szerintem a mese az nem elsősorban gyerekműfaj. Mindenkinek szüksége van a mesékre. Ugye a mese feladata az, hogyha valamilyen probléma elé érsz az életben, valamilyen gondod adódik, akkor legyen egy szál, egy vezérszál, ami mentén ezt a gondot kibogozhatod. Erre nagyon jó támpontok a mesék, nem csak felnőtteknek, hanem gyerekeknek is. Látod, hogy szappanoperák, de... azok is nagy mesék. Jó, szappanoperákat szerintem most hagyjuk ki a képből, mert azok mindent mutatnak, csak a valóságot nem. Nem, szerintem a mese az mindenképpen valamiféle letükrözése a valóságnak. Mindamellett természetesen megjelennek benne a csodálatos elemek, tündér, sárkány, királylány, táncoló szobor, kiskutyafüle, minden, de a mélyén azért mindig ott van a valóság, azért egy szappanoperában nem feltétlen. Főleg egy távol-kelet, vagy akármilyen szappanoperában. Kérdeztem tőled még a beszélgetés előtt, hogy kik gyakoroltak rád nagy hatást, aztán sok hosszú gondolkozás után azt mondtad, hogy valójában népmesék, nem csak a magyar népmesék, úgy általában népmesék. Így van. Ugye a mese az nagyon-nagyon régi műfaj. Mielőtt leírták volna, mielőtt az írás megjelenhetett volna, már akkor meséltek az emberek. Így tanították a gyerekeiket, így hát mondom, oldották meg az ő problémáikat, az ő saját problémáikat meséken keresztül, és tehát akár szórakoztatták is egymást, felnőttek. Igen, a népmesék azok mai napig ilyen szájról szájra terjedő történetecskék, amik hát felbukkannak ott gyakorlatilag azonos problémákat megoldva, más-más módon elmesélve. Tehát meséljünk akkor a városmesékről, tehát Debrecenben játszódik ez a történet, rövid kis fűzérek, pontosan nem is fűzérek, hanem épületek, szobrok. Igen, apró novellák egymás után egyébként, 18 novella a városmesék, és ez mind úgy kezdődik, hogy valahol az álmok tengerén túl a valóság szigetén, ezzel és egy picit jelzem, hogy nem annyira a gyerekeknek szól, akik még ugye valahol az álmok tengerén élnek. Debrecen elevenedik meg benne valóban a Déri tér kiinduló ponttal, tehát ott van a Szökőkút, ott van a táncolószobor, a Déri tér mellett áll az a szép nagy sárga épület, ahova a Kisrigót befogadták, illetve hát azóta is, ahogy születnek a városmesék, valahogy mind köthető oda. Itt tudatosan rákészültél, bár hát nyilván ismered ezek a helyszíneket, itt 11 éve, de mert mégis Dunántúlról érkeztél, Kaposváron jártál egyetemre, tehát amit bennem voltál, biztos, hogy utána jártál, hogy az eredeti funkciát is tekintetted? Nem, abszolút nem. Tehát leültem a Déri téren, és akkor milyen hatással volt rám. Azt leírtam. Nem mondákat, nem legendákat írtam, ugye ezeknek van némi valóság alapja. Én úgy gondoltam, hogy most mesélek. Melyik az a korosztály, akinek ajánlod ezt a könyvet? 8-tól felfelé. Nagyon jók a rajzok benne, és hát azt elárátjuk, hogy a lányod készített. De mennyi idős volt, amikor írtad a könyvet? Amikor írtam a meséket egyenként, tehát ezek a mesék ezek nem úgy készültek el, hogy leültem és megírtam egy könyvet. Ezek a mesék úgy készültek el, hogy gyakorlatilag a lányom 4 éves kora óta folyamatosan készülnek. Van, ami eredetileg nem is városmesének készült, csak aztán később az lett belőle. Hát ő úgy folyamatosan, ahogy nőtt, úgy nőttek vele a mesék. És akkor ő készített, egyébként szenzációsan alkot. Igen, fantasztikus kézügyessége van, rettenetesen büszke vagyok rá egyébként.
De még gimnazista akkor. Gimnazista, így van, és hát nem tudom, honnan örökölte az eszét, de tényleg fantasztikus. Még azért áruljuk, hogy a férjed is nagyon sokat segít neked. Igen. A jelenlegi férjem készítette a könyvnek a borítóját. Az ő kezemunkáját dicséri. Egyébként jó pár weblap is itt Debrecen környékén. Mert ugye a Városmeséknek van egy internetes tehát a városmesék.hu. A városmesék.hu. Nehéz manapság egy könyvet kiadni? Nem. Mióta megjelentek ezek a apró kiadók, amik elsősorban arra mennek rá, hogy a szerzők magánkiadásában adattassák ki, vagy adják ki, ez nagyon csúnya szó volt, a könyveket. Azóta nagyon könnyű. Tehát bárki, igazából bárki bármit, bármikor így van. A Városmesék is így készült, nem szégyellem. Ez az én ötletem volt. Van egy szuper lektorom, aki átnézte, jó pár helyen belekötött, hogy ezt nem fogják érteni, mondtam, nem baj, majd odaül vele anyucé, és akkor elolvassa, meg elmagyarázza neki. Igen, és erre ő azt mondta, hogy nem biztos, hogy anyuci is érti. Viszont vállalod ezt a könyvet, tehát mindenféleképpen, hiszen Városmesékre büszke vagyok. Bizony, bizony. 2013-ban jelent meg, még hozzá lehet jutni a Városmesékhez. A weblapon keresztül is akár. Hogyan fogadta a kritika? Már ha fogadta a kritika, mert megmondom őszintén, amikor felhívtalak, hát nem egy könnyen ártálkötének, hogy nem nagyon akarsz erről beszélni. Te megírod a könyveket, azok élik a saját életüket, bár ez most nyilván nem egy reklámbeszélgetés, csak hát nagyon örülünk, hogyha van egy debreceni szerző, aki a városhoz kapcsolódó könyvet adja ki, de tehát, hogy nem nagyon nyomulsz te ezzel a irodalmi vénáddal, irodalmi történetekkel. Nem, én azt mondom, hogy nem az emberre fontos, hanem maga a mű. A mű, ha szól valakinek, ha szól valakihez, akkor az jó. És milyen visszajelzések jöttek az olvasóktól? Nagyon pozitív visszajelzések jöttek. De ez azért jó? Igen. Ennek nagyon örültem. Hát nem csak Debreceniek olvasták nyilván, de aki olvasta, az eddig még olyan rosszat nem mondott róla. Na, folytatjuk, a tervekről is beszélgetünk majd Kis Zsuzsával rövidesen. Látom, az árnyékom úgy lép elém,
árnyékod én. Úgy volt, hogy egyszer még látlak, árnyék vagy, úgy lépsz elém. Nézek csak színes ruhában, hogyan leszek az árnyékod én. Ez továbbra is a Friss Café, vendégünk pedig Kis Zsuzsa, akinek 2013-ban jelent meg a Városmesék című kötete, lánya illusztrálta, és hát vannak tervek, mert hogy készül a Városmesék 2. Tudomásom szerint. Igen, ez így van. Készülget, hát gyűlögetnek bele a mesék, majd meglátjuk, hogy mikorra áll össze. Szerintem egy olyan 2-3 éven belül azért Az jó sok. betervezhet. Hát igen, de amikor az ember 20 órát dolgozik a 24-ből, akkor nem nagyon van ideje arra, hogy a következő mesét megírja. Az alkotó csapat ugyanaz, gondolom, a Lányot fogja majd az illusztrációkat készíteni. Nem tudom, szerintem neki még könyörögnöm kell emiatt egy kicsit. Mit szólnak a kollégáid, hogy jogi asszisztensként azért most már kibontakozó irodalmi karrier is áll előtted? Sose kérdeztem őket. Illetve még akkor nem kell sokat várni, pontosabban arra még kell a Városmesékre, de egy új alkotásra nem kell sokat várni, hiszen júniusban jelenik meg egy antológia, amiben szintén szerepel egy munkád. Vagy lehet, hogy több is? Egy. Mi ez? Egy novellámat válogatták, de az is városmese egyébként. A moly.hu egy ilyen könyves közösségi oldal, az olvasókból, akik írnak is, időnként megjelentett egy válogatást, illetve hát nyilván az ő műveikből. Hát a mostaniban neveztem én is, és megjelenik. Ez egy Csodabombon című kis novella. Debrecenben játszódik? Abszolút. Na. Abszolút egy kis debreceni csokoládézó ihlette. Ami létező akkor. Létező, persze. Létező. Ez jó egyébként, hogy akkor létező helyek megelevenednek. De nekem nagyon tetszik. Meggondolom akkor neked is, hogyha megölöd ezeket a városhoz kapcsolódó érdekességeket. Na hát még talán egy kicsit, hogy naptára nézünk, akkor gyermeknap rövidesen, és ami jó a gyerekeknek, de egy kicsit fejtörés a szülőknek, mert az élik valamit venni, mi könyveket szoktunk venni már a kisebbeknek. Mert én legalábbis azt vettem észre, hogy nem mindenki, de mint hogyha kevesebbet olvasnának a gyerekeknek. Sokan arra is hivatkoznak, hogy nagyon nehéz jó könyveket találni. A maiakat nem nagyon ismerik, a régi klasszikusok közül van néhány, amit hát, hogy nehéz. Tehát, hogy lehet, hogy 100 éve az még jó mese volt, de a mai világban nem biztos, hogy értik a gyerekek. Ez túl sok bennük a tragédia, megefélék. Ilyeneket hallok. Egyetértesz? Igen. Nem könnyű a választás tényleg. Most az ember szétnéz a könyvesboltba, és akkor nagyon jó, színes, szagos, sípol, ha megnyomom, de jó ez a gyereknek, ugye felmerül mindig. Én azt mondom, hogy amit a szülő élvezettel olvas, az a gyereknek is jó. Nem biztos, hogy a szürke például az jó lenne, de mondjuk Marék Veronikának a Kipkop történeteit újra kiadták, úgy tudom, hogy legalábbis, mintha láttam volna új kiadásban. Az igen kiváló a kicsiknek. Azt lehet esténként lapozgatni, egy ilyen kis Kipkop történet egy estére elég, és hát van, hogy 3, 4, 5, 20 este egymás után ugyanazt a mesét elmeséltetik a kicsik, mert tetszik nekik. Aztán ugye, amikor jön az őszak Kipkopot, meg lehet alkotni gesztenyéből, de nyilván nem csak a kicsiknek vannak, meg nem csak vagy nem csak a Marék Veronika írásai vannak, amiket tényleg jó szívvel ajánlanék. A Bogyó és Babóca történetek, azok nagyon jók. Ahol ugye köztudottan az én Marék Veronika vonalán indult el a szerző, tehát ő volt a példaképe. Igen. De de sikerült neki, tehát tényleg nagyon, nagyon jó lett, viszont én azért felhívnám a figyelmét itt a szülőknek, hogy nagyon sok Bogyó és Babóca történet kint van a YouTube-on, meg van filmesítve. Nem ugyanaz az élmény, hogyha a szülő meséli el, mint hogyha odaültette egy gyereket a számítógép elé, és akkor na nézd fiam, addig én vasalok, vagy nem tudom, valami hasonló művelek. Tehát, hogy maga a mese, amikor ott van a gyerek, még akkor is, hogy egy mesét 3 oldalról, amin 5-6 mondat van, de vannak képek, azt még tovább lehet játszani, tovább lehet szerepjátékozni. Mesélni. Így van. A mesének nem az a lényege, hogy a gyerek azt úgy, ahogy van, megismerje, hanem az a lényege, hogy a gyerek azt úgy ismerje meg,
ahogy a szülő látja, ahogy a szülő szeretné megismertetni vele, mert így tud öröklődni a hagyomány az egyik nemzedékről a másikra. Nem úgy, hogy na gyere fiam, elmegyünk most ide hagyományőrző műsorra, mert ez így nem... Ez így nem működik. Az úgy működik, hogyha a gyerek látja a mindennapi életben, hogyha el tud vele beszélgetni a szülő. Tudom, hogy erre nincs sok idő, sőt, egyáltalán nincs idő, mert nagyon sokszor még az van, hogy hazamegyünk, akkor legalábbis az én szakmámban még előveszünk 3-4-20 aktát, és az akták között valahol elveszik a gyerek, de nem szabad, tehát valahol muszáj időt szánni rá. Hát akkor ezt javasoljuk gyermeknap környékén, meg úgy általában, hogy az esti 15-20-30 perces mese vagy beszélgetés egy meséről, az azért mindenféleképpen fontos lehet. Igen, az fontos. Nagyobbaknak meg már kezükbe lehet adni ugye a könyveket, de a 10 éves, 12 éves korosztálynak ott van Mihály Endétől a Momó, nagyon szuper. Alapmű szerintem annak a korosztálynak. Aztán hát a még nagyobbaknak jöhet Verne klasszikusok közül, ugye. És meg aztán... hát a városmesék. Meg hát a városmesék. Debrecenieknek elsőbb, de nem csak a debrecenieknek. Zsuzsa, nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál, nagyon sok sikert kívánunk az újabb könyvedhez, a Városmesék 2-höz. Ez meg azt hiszem Underground az a kiadónak a neve, igen. Tehát tényleg ilyen underground módon jött a köztudatba, de már beszélnek róla sokan. A városba keresik a könyvedet, úgyhogy bele kell húzni, mert várják a következőt. Köszönöm szépen, és köszönöm szépen a meghívást. Én is köszönöm, és nagyon sok sikert kívánok nektek, szervusz.